Bizonyos élelmiszerek kétségkívül kifejezetten károsak lehetnek az egészségünkre nézve. Ezen élelmiszerek tele vannak mesterséges összetevőkkel, így olyannyira felismerhetetlenné teszik őket eredeti formájukból, hogy a szervezet egyszerűen nem tud mit kezdeni velük. Ezeknek az ételeknek a rendszeres fogyasztása mérgező felhalmozódást eredményez, amely pusztítást okoz az egészségben. Vannak olyan ételek, amelyeket az egészségünk és a hosszú élettartam elérése érdekében egyáltalán nem kellene fogyasztanunk, vagy legalábbis csak ritkán. Ahogy ezeknek az élelmiszereknek a fogyasztása nőtt az évek során, úgy nőtt az elhízás, a cukorbetegség és a szívbetegségek előfordulása is, amelyek a 3 leghalálosabb betegség világszerte. A táplálkozás szakértők szerint ezek jelentik az egészséggel kapcsolatos minden rossz gyökerét. Bár ezek az ételek viszonylag jóindulatúnak tűnhetnek, rendszeres fogyasztásuk esetén a legveszélyesebbeknek bizonyulnak. Hidd el, ha elkerülöd ezeket az élelmiszereket, nem csak az egészséged, de a derékbőséged is hálás lesz neked. Érdekel, hogy pontosan mik is lehetnek ezek a káros élelmiszerek? Akkor lájkold és nézd tovább ezt a videót. Cukor. Gyakran az első számú közellenségként tartják számon a cukrot, mivel az elhízás és a cukorbetegség első számú okozója. A cukor a hasnyálmirigyet, a májat és az emésztőrendszert is megterheli, sőt, állítólag az idegrendszer akár 50%-kal is károsodik minden alkalommal, amikor cukrot eszel. Ez természetesen rossz hír az egészségre nézve, mert fogékonyabbá tesz a megfázásra, influenzára, depresszióra, hormonális egyensúlyhiányra, stresszre és súlygyarapodásra. Fontos azonban megjegyezni, hogy nem minden cukor egyenlően káros. A gyümölcsben és a mézben található természetes cukrok mértékkel fogyasztva jó hatással lehetnek a szervezetre. Liszt. Viszonylag ártalmatlannak tűnhet, de a testben a fehér liszt nagyjából ugyanúgy viselkedik, mint a cukor, hiszen az emésztési folyamat során gyorsan azzá alakul. Hatalmas terhelést jelent a hasnyálmirigynek, és annyira megzavarja az inzulinszintet, hogy a szervezet zsíraktározási módba kerül. A feldolgozás eltávolítja a búza legtáplálóbb részét, valamint a rost nagy részét. Azt viszont fontos megjegyezni, hogy magával a szervezet általi feldolgozással van a probléma, nem a gabonával, így érdemes lehet kerülni a fehérlisztet tartalmazó élelmiszereket. Tej. A tej számos szempontból ellentmondást vált ki mind a kutatók, mind a fogyasztók körében, hiszen sokan arra ösztönöznek bennünket, hogy igyunk tejet az erősebb csontok érdekében, viszont számos kutatás szerint az életkor előre haladtával elveszítjük a tej egyik fő összetevőjének, a laktóznak a megemésztési képességét. A megzavart emésztés puffadást, ételintoleranciát okoz, emellett savasabbá teszi szervezetünket, és gyulladásos reakciót vált ki. A leginkább zavarba ejtő dolog az, ahogy a tejet hővel, hormonokkal, vegyszerekkel, tartósítószerekkel és antibiotikumokkal kezelik, ezért érdemes lehet fontolóra venni a mandulatej, kókusztej vagy rizstej fogyasztását, ha táplálóbb, könnyen emészthető alternatívákat szeretnél az étrendedbe iktatni. Gyors ételek. A gyors éttermekben található ételekkel károsíthatod leghatékonyabban egészségedet. Ezek az ételek tele vannak cukorral és fehérliszttel, nem beszélve a magasan feldolgozott húsokról, nátriumról és persze telített zsírokról. Ez egy halálos kombináció, amely jelentősen csökkenti a várható élettartamot. Az Egyesült Államokban több dokumentumfilmet is készítettek arról, hogy mi történhet a testtel, ha csak is ezeket a gyorsételeket fogyasztanánk. Kevesebb, mint 1 hónap alatt a kutatást végzők egészségi állapota olyan gyorsan romlott, hogy a szakemberek komolyan aggódtak az általános egészségi állapotuk miatt. Feldolgozott húsok. A csemege húsok kiemelkedően magas nitrát és nátrium tartalommal rendelkeznek, amelyek hihetetlenül károsak az egészségünkre. Az Amerikai Rákkutató Intézet szerint ezeknek a húsoknak a fogyasztása összefügg a vastagbélrák fokozott kockázatával. A nitrátok az emésztés után nitritté alakulnak, amely nitrozamint képezhet, amely egy erősen rákkeltő vegyi anyag, így mindenképp gondold végig újra, ha ilyen típusú élelmiszert szeretnél levenni a boltok polcairól. Fánk. A fánk a legegészségtelenebb összetevőket tartalmazza. Cukrot, fehérlisztet és transzsírokat.
Ez egy veszélyes kombináció nem csak a derékbőséged, hanem a szíved egészsége szempontjából is. A transzsírok és a cukrok fogyasztása a szívbetegségek és a cukorbetegség szignifikánsabb, magasabb kockázatával hozható összefüggésbe. Ehelyett választ inkább egy finom gyümölcsöt, ha nassolni támad kedved. Burgonya chips. Amikor az ételeket magas hőmérsékleten sütik, akrilamid képződhet, amely egy ismert rákkeltő anyag. Ezek a ropogtatnivalók nem csak sok zsírt tartalmaznak, hanem gyakran sóval is bevonják őket, így rendkívül magas a nátriumtartalmuk. Ez pedig növeli a vérnyomást és a koleszterin szintet, és végső soron növeli a szívroham és a szélütés kockázatát. Cukros és cukormentes üdítők. Hiába ígérik a cukormentes változatok azt, hogy ezek az egészséges alternatívák, ezek az italok egyáltalán nem tartalmaznak olyan tápanyagokat, amelyek táplálják a szervezetet. Sőt, még rosszabb, hogy megtöltik a szervezetet vegyszerekkel és cukorral, amelyek végső soron kimerítik a szervezetedet. Egy tanulmány szerint heti 2 üveg üdítőital fogyasztása csaknem megkétszerezi a hasnyálmirigyrák kockázatát. Emellett a szénsavas üdítők savat is termelnek a szervezetben, ami végső soron legyengíti a csontokat, és kimeríti a létfontosságú ásványi anyagraktárakat. A tanulmányok szoros összefüggést mutattak ki a diétás szóda és az elhízás, valamint a cukorbetegség között. Azt sugallják, hogy a diétás üdítők átverik az agyat úgy, hogy az azt gondolja, a szervezet épp cukrot kap, ami befolyásolja az anyagcserét, és több cukor utáni vágyat vált ki. Margarin. A margarin feldolgozott zsír, amely gyakran nagyon egészségtelen transzsírokat tartalmaz, amelyeket a szervezet nem tud feldolgozni. Ez megemeli a koleszterin szintet és károsítja az erek falát. Amikor olyan ételeket eszünk, amelyek nem természetesek, azok mérgező terhet jelentenek szervezetünk számára, emellett hatalmas terhelést jelentenek a májra nézve. Tehát sokkal jobban jársz az egészséged szempontjából, ha elkerülöd a margarinokat, és helyettük a természetes alapanyagokat preferálod. Tasakos levesek. A gyakran egészséges ételválasztásnak számító levesek egy része akár 890 mg nátriumot is tartalmazhat, ami majdnem a teljes napi nátriumbevitelt fedi. A túlzott nátrium hatására a szervezet visszatartja a vizet, ami óriási stresszt okoz a szervezetnek, különösen a szívnek, ami magas vérnyomást és a szívroham fokozott kockázatát okozza. Tanulmányok kimutatták, hogy a tasakos levesekben megtalálható endokrin károsító anyagként működik, amely képes utánozni az ösztrogént és számos egészségügyi problémát okozhat. Te mit gondolsz ezekről az ételekről? Sokat szoktál belőlük fogyasztani? Válaszaidat oszd meg velünk kommentben, és ha tetszett a videónk, akkor iratkozz fel csatornánkra további érdekes információkért. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!